Sziasztok, fiúk, lányok! Welcome, boys and girls! Ez itt a Hungarian Adventure. Én pedig a házigazdátok Balásti Péter vagyok. This is the Hungarian Adventure, and I'm your host, Balásti Péter. Remélem felkészültetek. I hope you're ready. Ugyanis ma 3 jól ismert magyar közmondást szeretnék nektek bemutatni, amiket mi magyarok napról napra használunk. Because today, I want to introduce you 3 famous Hungarian proverbs that we Hungarians use day by day. Mindenekelőtt azonban szeretnék köszönet mondani mindazoknak, akik megnézték és lájkolták az első videómat, és jelentkeztek a csatornára. However, first of all, I really want to say thank you for all those people who watched and liked my first video and subscribed to my channel. Nagyon sok elismerést kaptam, amelyet megerősítettek abban, hogy én ezzel szeretnék foglalkozni. Szeretnék videókat készíteni, és szeretnék segíteni abban, hogy ti megtanuljatok magyarul. I got so much appreciation that enforced me that I would like to do this. I would like to make videos for you, and I would like to help you to learn Hungarian. Szóval csak azt szeretném mondani, hogy nagyszerűek vagytok. És köszönöm szépen. So I just want to say, you are awesome. And thank you very much. Okay? Lássuk azt a 3 közmondást. Let's see those 3 Hungarian proverbs, okay? Rendben. Oké. Az első közmondás az egyik személyes kedvencem. The first proverb is one of my personal favorites. Ez pedig a következő, and this is the following. Bagoly mondja verévnek, hogy nagyszemű. The owl tells the sparrow that her eyes are big. Ez a közmondás lényegében annyit tesz, hogy te is ugyanilyen vagy. This proverb means that you are pretty much the same. Általában akkor használjuk, ha valaki valamilyen rossz dolgot mond valaki másra. Ez a rossz dolog azonban rá is jellemző, csak ő ezt nem tudja. De mi igen. We usually use this proverb when somebody tells something bad about someone else. But he or she does not know that this thing characterizes him or her as well. But we do know it. Ebben az esetben mondhatjuk azt, hogy bagoly mondja verépnek. In that case, we could tell her or him that the owl tells the sparrow. Okay? Fontos, hogy a közmondásnak csak az első felét szoktuk használni. It's important to notice that we usually use the first half of this proverb. Például, for example, az egyik barátunk azt mondja, hogy lusták vagyunk, mert 9 órakor szoktunk felkelni. One of our friends tells that we are lazy because we are getting up around 9 o'clock at the morning. Azonban tudjuk róla, hogy ő 10 órakor szokott felkelni. However, we know that he or she usually gets up around 10 o'clock. Ebben az esetben mondhatjuk rá azt, hogy bagoly mondja verépnek. In that case, we can say that the owl tells the sparrow. Fontos azonban, hogy ez a közmondás káros lehet. It's important to notice that this proverb could be hurtful. Éppen ezért csak a közvetlen barátaink körében használjuk, mint egy szarkasztikus viccet. For this purpose, we usually use this proverb in the circle of our friends as a sarcastic joke. Rendben? Oké? A következő közmondás nem más, mint hogy sok beszédnek sok az alja. In much talk, there is much bottom. Ez a közmondás tulajdonképpen azt jelenti, hogy ha mindenki csak beszél, akkor tulajdonképpen senki sem cselekszik. This proverb means that if everybody just talk, then nobody act truly. És pontosan ilyen körülmények között használjuk.
And we use this proverb in conditions exactly like this. Például, két barátunkkal a vasútállomáson vagyunk. We are at the railway station with two of our friends. Mindkét barátunk azon vitatkozik, hogy melyik vonatot kéne választanunk. Both of our friends arguing about that, which train we should choose from. Azonban, hogyha nem választunk gyorsan, az összes vonat el fog menni. However, if we do not choose quickly, all of the available trains will go away. Ilyen körülmények között mondhatjuk azt, hogy sok beszédnek sok az alja. Válasszuk ezt a vonatot. In that case, we could say that in much talk there is much bottom. We should choose that one. Azonban fontos kiemelni, hogy az előző közmondáshoz hasonlóan ez is bántó lehet. Épp ezért csak is kizárólag baráti körben alkalmazzuk. However, it's important to notice that this proverb also could be harmful, just as the previous one. So, we usually use this at the circle of our friends. Rendben? Oké? Végül, de nem utolsó sorban, szeretném még kiemelni a következő közmondást is. Last but not least, I also want to highlight the following proverb as well. Két szék közül a földre ül. Besides two chairs, he sit on the ground. Ez a közmondás tulajdonképpen azt jelenti, hogy valaki nem tud választani két dolog közül, és végül mindkettőt elveszíti. This proverb means that someone cannot choose from two things, and at the end, he or she loses both of them. Általában akkor használjuk, hogyha szeretnénk kifejezni a sajnálatunkat valaki iránt, akivel valami hasonló dolog történt. We usually use this proverb when we would like to say we are sorry for someone who did something like this. Például, for example, két barátunkkal a vasútállomáson vagyunk. We are at the railway station with two of our friends. Azonban nem tudjuk eldönteni, hogy két vonat közül melyiket válasszuk. However, we cannot choose from two possible trains. És végül mindkettő elmegy. And at the end, both of them leaves. Ilyenkor mondhatjuk a többieknek azt, hogy két szék közül a földre ültünk. In that case, we could say to the others that, well guys, besides two chairs, we sat on the floor. Rendben? Oké? Okay. Szóval, ennyi lett volna már, srácok. So for today, that's all folks. Remélem tetszett a videóm. És ha igen, kérlek hagyjatok egy lájkot, vagy jelentkezzetek fel a csatornámra. If you like my video, please leave a like, or subscribe to my channel. Mielőtt azonban elköszönnék, szeretném felhívni a figyelmeket arra, hogy alul a leírásban hagytam számotokra egy apró ajándékot. However, before I say goodbye, I would like to get your attention, because I left you a little surprise below at the descriptions. Úgy hallottam, hogy a zeneszövegek segíthetnek a nyelvtanulásban. I heard that lyrics could help in learning languages. Ezért lefordítottam egy magyar szám szövegét. So I translated a Hungarian song's lyrics. A címe Est hajnal. Az egyik kedvenc magyar folklór zenekaromtól, az Örövártól. It's called Est hajnal, from one of my favorite Hungarian folklore band, the Au revoir. Remélem tetszeni fog. I hope you will enjoy it. A következő adásban újabb 3 közmondást fogok nektek bemutatni. At the next episode, I'm going to introduce you 3 other Hungarian proverbs. Addig is, minden jót, és sziasztok! Until that, good luck and goodbye! Sziasztok!